Nekem így is jó. Ne. Ne. Hey. Revenue. Hát ez hogy került ide? Hát ez... Ha... Na, ott nézed csak meg mi van ott? Ott nézed? Ott a fejedben nézed meg mi van. Én addig elsúranok, jó? Köszi! Köszi! Ennyi, kész. Rohadt jó vagyok. Hello, Mr. Moon. I have the moons you asked me to collect. Oh goodness, you're as fearless as I'd hoped. An excellent start. Még én is meglepődtem, ne aggódjon. It may shed some light on who's behind all this. Of course, I first suspected Peeves. He drove the previous caretaker, Rancorous Carp, to an early retirement with his intolerable buffoonery. But that does not explain the boggart in Hogsmeade, does it? No. I am determined, with your help, to discover the identity of my tormentor. Milyen de mentor? It's definitely intriguing. I'd like to help you solve this mystery. You, my friend, are a gentle person and a scholar. And I have something to offer in exchange for your assistance. Egy Now, Ferrari. remember, the moons are only retrievable at night. Thus, I encourage you to use a disillusionment when necessary. How many statues are there to find? I don't know precisely, but I've spotted dozens. Seems they're everywhere I look. You have your work cut out for you, if you were to ever unravel their meaning. You mentioned offering something in exchange for my assistance. I did. Once you've brought me enough moons, I'll show you even more powerful forms of Alahamora. Not every lock is as easy to pick as that. Ó, tehát így fogjuk tudni upgrade-elni majd a képességet. I shall keep an eye out. I appreciate that. Oh, and I knew you were the one to ask for help. Keep at it so we can solve this mystery. Ott alszik a szisja. Szia, szisja. Felkeltettük. Szalkalom. Ssss. Halkan lebuktatsz minket. 9-et kell összeszedni. We are fortunate to have a student brave enough to Miért érzem úgy, hogy ez se fogja nekünk a játék mutatni, hogy hol van, hanem meg kell keresni. Jaj, de jó. Még egy keresgélős feladat. Adjunk hozzá még 20 órát a játékhoz. Na nézzük, hogy áll. Mi? Ja igen. Alamora 2-3. Fasza. Jó. Fluxus... De rá kéne jönnünk, hogy ezt a fluxus kondenzátort ezt honnan lehet szerezni. De addig menjünk, csináljuk a főküldetést. A Tower Bellbe, a Bella tornyába kell nekem menni ide, ide. Na, kinti óra lesz? Hagrid tartja, vagy mi van? Oda néz, egész éjszaka kint voltunk. Nagy bulis a gyerek. Welcome, everyone. I see you've already met some of the many beasts we study in this class. Though be advised, none of these creatures should be taken lightly. They are all in their own way dangerous, especially if one does not know how to handle them properly. Now, it seems many of you are out of practice.
let's take some time to review the basics of how to care for a beast, shall we? Miss Sweeting, would you please assist our new student with the lesson today? Yes, Professor Howen. Hello, I'm Poppy Sweeting. Don't worry about Professor Howen's speech. She over-exaggerates sometimes. Hello. All the beasts in class have perfect Milyen szép kis szőrös. Miss Sweeting, pay attention, please. The tongue of a puffskein can be a slippery devil. Yes, Professor. Here, you can practice on Gerald. Just keep an eye out for his tongue. You can use my brush. Just be gentle. Oh, and think pleasant thoughts. I like to think it enriches his experience. Kutya kozmetikus leszek? Vagy mi az Istenem? Azt mondja... Egy cuki. Igen. Igen. Ja, hogy még ezt is mi? De nem. Ezt, mi? Hogy? Hogy mi? Hogy merre? Aha. Hoppá. That's lovely. I'm sure he feels much better. I think he might be hungry. Would you mind giving him some beast feed? Most szórakoztok velem. Hát hova a retekbe rakok ennyi varázslatot? De most komolyan. Hát ez hülye. What do you suppose the pellets taste like to Gerald? Pudding, I like to think. I think we can safely say that Gerald likes you. That's good news. He seems very nice. He is. Kindness is one of his best qualities, right after ambition and cleanliness. Good work, everyone. Now, let's make our way to the pens and select another beast. And please, do be careful as you feed and groom them. Miss Sweeting, why don't you show our new student to the Neasels in the Azaz, azaz. Én nem tudok semmit. Legyen kedves a hölgy megmutatni mindent. Nehogy elrontsak valamit. Milyen macskák azok? Hát ez nem ő. Hát milyen csere ez? Ja, ez nem is mi vagyunk. Ez a Mordekás gyerek. Stupid thing. Öcsém, nagyon nagy felsülés. Másik csajnak meg akartam mutatni, hogy bánik a pálcájával, de nagyon felsült. Na majd én megmutatom. Oda nézz. Her name is Persephone. That's really not funny. Ez az. Ez az. Let's go. Elég nő ez a házi macska. Those two don't belong anywhere near this class. Poachers in training. Ez az. Persephone was onto them Milyen szép instantly. hosszú a tollad. Thank you for your help. Let's carry on. Feed and brush the Neasels just as you did with Gerald. Jó, jó. Jó, jó. Itt. Mondom, hogy kutya kozmetikát nyitunk. The Neasels really took to you. They know a good egg when they see one. Legendás állatok és etetésük. It appears our time has come to an end. Please close the pens and see yourselves. Ne, én még a hölgyel nem végeztem, én még őt is mármint, hogy tanít még nekem. There you are. I would like a moment, please.
Mindig elrontják az ember munkáját. Hello, Professor. Hello. You wanted to speak with me? I did. How did you find your first beasts lesson? Nagyon élveztem. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. Good. You seem to understand that when beasts are properly controlled, they can play a vital role in our lives. Az biztos. Some provide us with magically imbued materials, if cared for correctly, which does not include torturing them for whiskers. Well done, by the way. Probably best to let me handle it next time. Yes, Professor. They're nearly as bad as the Savagers in Rookwood's poacher pack. Sadly, we're the ones who suffer, stumbling over dead beasts. Terrible waste of resources. Surely the poachers can be brought to justice by someone. The Ministry, perhaps? An optimistic idea. Now, why don't we focus on more immediate matters that we can control? Professor Weasley has asked that I prepare some assignments designed to help you catch up to the other 5th years. Be on the lookout for my owl. Meanwhile, I also encourage you to study as many beasts as you can on your own time. I need to talk to you. Come here. Jövök. Na? Hogy tetszett, ahogy bánok igen, Do you figyelek. need something, Poppy? Thank you again for saying something to those brutes so that I Szíves. didn't have to. Ne tudd You meg, were an máskor is. augury at noon in the desert. Milyen desszert? Lesz desszert? It's something my gran and I say. It Igen. means that something or someone is a welcome surprise. Jó, At least that's what we decided it meant. I azaz. couldn't stand there and watch them harm the poor thing. We're of a similar mind. Actually, in light of that, Az jó hely someone dolgora I'd like you to gondolunk. meet in the forest. Találkozunk az erdőben? Hozok pokrócot. You've intrigued me. Very well. Lead the way. Ez I az. hoped I would. Ez az. Mutasd. Megyek. I Siessünk. wouldn't take just anyone there. Ez In az. fact, you're Ez the az. first. Really? Well, thank you. I think. Azaz. As I said, we think alike. Pleasant surprise. Na, végre. Na, látjátok? Megérte tanulni. Quite the weather we're having, don't you think? Mindent egyetértünk. Nem tudom miben, de én veled mindenben egyetértek. Don't worry, we're nearly there. Én nem aggódok semmiért. Nyugalom. Úgy érzem, jó kezekbe leszünk. Én is, meg a pálcám is. Stand back. Please meet Highwing. Isn't she just magnificent? Go on, introduce yourself to her. But be careful. You must always show hippogriffs the proper courtesy before you approach them. I knew it! I don't think I've ever seen a hippogriff take to someone this quickly. You can feed and brush her if you'd like. I come and check on her every once in a while. Bring her pasties, tell her what's going on in the castle. You wouldn't know from looking at her, but she's a dreadful busybody. Így le lehetett olvasni a hippogriffnek az arcáról, hogy ránézett a csajra, hogy az az új pasid. Na, akkor.
So, what did you think of Highwing? I thought she was brilliant. Can't believe you introduced me to her. I suspected you two might get along. Are you the reason students have been seeing hippogriffs flying above the Forbidden Forest? Perhaps. Did you know that once you earn a hippogriff's trust, they'll always be there for you? I've seen it firsthand with her. How exactly did you and Highwing cross paths? It's a longer story, but I rescued her from poachers a few years back. Got her to safety and, well, she was fine until recently. You may have noticed that poachers are something of a problem in the area, so I worry they could get her again. And I might not be there next time. Professor Howin mentioned the poachers as well. She seemed to imply that we couldn't rely on the ministry to help. I don't often agree with Professor Howin, but on that, I fear she's right. The poachers' influence is growing. I see them every day in the village, lingering, talking to people. They're up to something. I'm just not sure what. That does seem strange. Sounds as if they're planning something. Exactly. I think I'm going to look into it. Find out what's going on, what they're doing. I think that's a fine idea. Information is power. And the more I know, the better I can keep Highwing safe. You seem undeterred. Will you let me know what you find out? Oh, very well. I will. I should be going, but we'll speak again soon, I hope. Oké, srácok, sinem vagyunk a csajnál. Jó lesz ez a dolog. Itt segítünk neki hipografálni. Jók leszünk, én érzem. Bevágódtunk. Jók leszünk. Hello, friend. I wonder if you might stop by the Three Broomsticks when you can. I would like your help with something. Megyek. Azt mond... As I mentioned, my sister Anne misses Hogwarts, and she hasn't been herself lately. I'd like to take you up on your promise to visit her with me. I'm heading to Feldcroft soon, so I'll look forward to seeing you there. It's just south of Hogwarts. By the way, hope you're faring well with the blasting curse. It's still one of my favorites. Now that you've attended Beasts class, I've asked Deke to assist you in using the room to further your studies in that regard. Please meet him there when you can. I've not heard from my Uncle Roland in quite some time. I've been beside myself with worry. Could you meet me in the courtyard? Esetleg még valaki? Tehát így ez a 4 üzenet, ami megérkezett, ez egy röpke 3,5 óra. Ahogy érzem. Ugyan már úgyis ráérek. És akkor várjatok, most már tudunk hipografálni? Még nem. Az baj. Na, jó, srácok, elmegyünk, learatjuk a babérokat. A secretes roomban. Deke. Hey. Ah, Deke is so happy to see you. Deke noticed this bag in the room the other day. You must need it to help with your schoolwork. Deke has seen one of these before. Deke calls it a knapsack. Perfect for gathering and transporting beasts. Oh! Pleasant little breeze. I have been thinking about something Professor Howin said in Beasts class, that I should study as many beasts as I can on my own time. She also mentioned that poachers have been active in the area. So, perhaps the beasts will be safer with us than out on their own. Precisely what Deke was thinking. You see, the room knew exactly what you needed, and luckily, Deke can show you how to best use the knapsack and where. Ó, most fogunk hozzáférni az olyan területhez, mint ami a legendásban volt a izének, a Salamandernek? Menjünk be, az itt vagyok. Erre most kíváncsi vagyok. I'm ready to learn how to use the knapsack. Perfect. Deke loves an outing. Mert ugye ott elvileg bele tudunk menni mi is a táskába.
Most azt kapjuk meg? That was a dark time in Deke's life. Deke found himself in service of the cruelest wizard he ever met. A nasty poacher. Deke hated working for him. He did horrible things to beautiful beasts. Oh. It was during those days that Deke first saw a knapsack. It'll be nice to see one used for good. Fú, srácok. Add még a játék cuccokat bőven. Már így is annyi mindent kéne csinálnunk. It will be nice to keep them safe. Ez brutális. All you will need to do is get close, direct the open knapsack toward the puffskein, and in it'll go. All right. Jó, és akkor megint ez egy cucc, vagy... Hol tudom ezt használni? Baszki. Ó, az isteni, de most komolyan. Most ezt nem értem, viszont ez az egy dolog, amit nem értek, hogy egyszerűen nem tudok már ennyi varázslatot elpakolni. És ezek mind olyanok, amiket használok harcban is. Hát egyedül ide tudok belenyúlni dolgokba, de akkor ugye elő kell szednem a többit majd. Mert akkor ezt át kéne pakolnom ide mondjuk, és akkor azt csinálni, hogy mondjuk a Wingardium Leviosa-t átrakom ide, és mit használok még ott? Tehát értitek, megcsinálom úgy, hogy akkor mondjuk legyen úgy, hogy táska lesz itt, a kefe itt, a kaja meg bal oldalt, mondjuk a fény az maradhat, és akkor mit tudom, a javítós az még mehet oda. De ennél többet már nem tudok beállítani, pakker. Afipantottam. I managed to rescue a puffskein. You can rescue as many as the knapsack will hold. Poachers capture puffskeins and, well, Deke isn't sure what they do with them. Deke is certain they will be safer with you. Now, not all beasts will be as simple to rescue as a puffskein. Deke suggests you next find a beast that can fly. A jobberknoll, perhaps. All right. Where would I find one? Deke knows of some to the west, nesting in a large tree overlooking Hogwarts. But we must be careful. Deke has seen poachers in the area recently. Deke will meet you there whenever you're ready. Ez jó, ez érdekes ez a küldetés, ez tetszik. Lehet, hogy ezután kapjuk meg azt a területet, amiről beszéltem, de lehet, hogy csak az állatokat lehet majd gondozni. Ezt nem tudom. Ó, van Luffy. Van Luffy, várjatok, megint van Luffy. Ezeket is. Luffykat kell összeszedni, akkor fejlesztenem kéne ugye a seprűt, meg egyébként önmagában a seprüket is vásárolnom kéne. Az érméket kell gyűjtenem ugye a klubhelyiségbe, akkor ugye lesz még szerintem ugye versenyküldetésünk, rá kéne jönnöm ugye majd meg kell találni ugye az ajtóknak ugye a rejtvényét, amit mondott Diane is, hogy majd ahogy haladok a játékkal úgy meg lesz, akkor össze kéne éjszakánként szedni vagy lopózni ugye ezekhez a cuccokhoz. Srácok. És akkor még a negyede nincs meg a térképnek. Igen, azt mondom, ja. És akkor értitek konkrétan még hát jó, a negyede megvan, de mondjuk a fele még nincs meg a térképnek. Nincs felfedezve a fele a térképnek. Nincsenek a Merlin szobrok megcsinálva a 90%-a, nincsenek kinyitva a ládák rendesen.
Úristen, baszki. Hello, Deke. Shall we continue? Oh, good. Deke was worried about you, what with all the poachers in the area. Perhaps we should work quickly. The jobberknolls are just here, in this large tree. If it's helpful, Deke has seen Levioso used to slow flying beasts. Easier to get in close and use the knapsack. What if I can't find any beasts in their usual habitat? Beasts won't stray too far from their homes. Look nearby or simply wait a moment, and they should return. Do you have any advice on how I can rescue more elusive beasts? Levioso is not only helpful when rescuing flying beasts, it can also help rescue beasts that are generally hard to catch. Try using that spell the next time you encounter a small or otherwise elusive beast. Would you mind talking a bit more about what it was like working for your former master? Deke's master was not kind to beasts, or to Deke. He saw beasts only as a source of income, to be used for potion ingredients and labor, and Deke will not say more. But Deke is grateful to be at Hogwarts, where he can help care for beasts and make amends for the things his master made him do. Then I shall go and rescue a jobberknoll. Good luck. Deke will be waiting. Hát, ezt én mondtam nektek, srácok, hogy valószínűleg a Hogwarts-ot ezt így nagyon-nagyon hosszasan fogjuk játszani, és már akkor mondtam, hogy igazából ne értsetek félre, nem fog érdekelni, meddig játsszuk, mert én szeretném minden kis aspektusát, mindent megnézni, úgyhogy én erre számítottam, hogy egy olyan végigjátszás kerekedik ebből majd, ami nem 2 perces lesz. Ott van egy. No, you don't. Ja, hogy ezért kell lelassítani. Tehát le kell lassítani, hogy akkor nem repül el. Aha. Levioso. Á, igen, oké. Settle Tudko. yourself. I mean you no harm. Mit írt ki? Mennyiből? Mennyit kell? I rescued a jobberknoll. Deke hopes your jobberknoll finds the knapsack nice and cozy. Poachers want them for their feathers, and are not kind when they gather them. Are there any other beasts nearby? Just one that Deke knows of, a herd of moon calves. They live in a clearing of trees up this footpath. Deke will see you there. Revelio. Egy másodperc, srácok.
Na, itt vagyok, srácok. Na, dobjunk bele még egy picikét. Hello, Deke. Is this the clearing you mentioned? It is. Moon calves gather near the large tree with the spiral pattern in front, but only under the light of the moon. So, unfortunately, unless you have a way to hasten time, you might sometimes have to wait until nightfall to see them. How did you end up at Hogwarts after working for your former master? Deke's prior master had no family, so when he died, all of his house elves were relocated by the ministry. Deke was the most fortunate one, as Deke was sent to Hogwarts. Deke's friends were not as fortunate. I shall go and find a mooncalf then. Deke will be waiting for your return. Ó, most már tudunk időszakot időszakot mi az? Napszakot váltani. Ez mondjuk király így. Ez tetszik. Főleg amikor küldetésen vagyunk. Baromira nincs kedvem állandóan éjszaka harcolni. Ezek azok? Levioso! Megvan. I'll look after you. It was a bit trickier than the others, but I have a mooncalf now. Another beast, safe and sound. Shame we didn't see the moon calves dancing. It's a marvelous sight. Deke supposes you're finished here. He'll be able to rescue many more beasts, but for now, let's bring the ones you've gathered back to the room. All right. Deke will meet you back in the room whenever you're ready. Oké, most akkor vissza kell menni a szükségszobájába. Nyilván teleportálni fogunk. Hülyék azért nem vagyunk. Igen. There you are. Now, we need to show the beast you rescued their new home. But, not enough room to let them out here. Imagine all those beasts running amok. That wouldn't do at all. Perhaps if you focus on what your beasts need, the room will provide. What exactly did you think of? Heavens! You've done it! But what is it? Deke isn't sure. Only one way to find out. Tehát nem a szükségszobáján kívül meg a táskába lesz, hanem ugye a szükségszobájában létrehoztunk egy ilyen portált, úgymond. És most, így van, ez az. Wow! Mennyire állat? Na ez az. Look at this. It's amazing. Where are we, Wow. Deke? It seems to be a place for your beasts to live, a vivarium of some sort. Oh, your beasts will be quite comfortable here. They'll live healthy, safe lives. Perhaps you want to ez azért jól release néz them. ki. Let them see their new home. Ez nagyon állatul néz ki. És akkor eredj. Aha. 12 lehet aktív egyszerre?
Deke thinks the vivarium will be a fitting new home for your beasts. Indeed. I only hope we'll have enough space for all of them. Deke hopes so too. But if you do run out of room, Madam Peck at Brood and Peck in Hogsmeade will help to find safe homes for them. Any beasts that the room can't hold? Yes, she's well known for helping to care for beasts in need, and she'll give you a fair price for them. Speaking of care, Ó, lehet, hogy őnál lehet beasts that are upgrade-elni. well-fed and groomed will provide you with valuable magical materials, such as puffskein hair, for example. If you gather some magical materials from your beasts, Deke can show you how to use them. Very well. I shall let you know when I have some. Ó, és akkor azok a speckó dolgok, amik meg szükségesek néhány recepthez, meg minden, azt a saját állataimból le fogom tudni farmolni, úgymond. Aha, tehát hogyha megetetem meg minden, akkor utána tud nekem adni dolgokat. Most excellent. Aha, és ott a cucc, amit ad. 24 percenként fog dobni egyet. Hol a másik? Ott pattog. Gyere ide! Aha, mi volt az? Ó, itt a másik. Hello! Tatsuki, hogy felnézed, hogy mi az? De hallod? Tessék, kaja. Hm? Jó, ez cuki. Jó, hát ez igen. Ez jó pofa nagyon. Gyere már ide! Hova az anyádba mész? Na, megbuntázlak. Jó, tehát innentől elértük azt, hogy nem elég az, hogy folyamatosan visszamegyek a növényeimhez, meg minden, hanem még ide is eljöhetek etetni az állatokat, és kifarmolni a cuccokat belőle. Srácok, itt fogunk megdögleni ebben a játékban, úgy érzem. I've collected some magical materials, Deke. Now, Deke can show you how to use them. First, you'll need to use this spellcraft to conjure an enchanted loom. An enchanted loom? Exactly. It will allow you to use your magical materials to weave magic into the very threads of your clothing, making your clothing more useful in a variety of ways. Why don't you try it? Deke thinks you'll be impressed with what the loom can do. I'll go and experiment with the loom now. Conjure... Kicsit nem fogunk elférni, mester. Na, erről beszéltem. Most lesz fasza. Nincs bekészítve semmi. Gyorsan bedobhatom a... Melyik a készítés? Ez. Utility. And loom, desktop description. Das is szövőizé. Befér oda? Persze, hogy nem. Miért is férne be?
Ez egész jól néz ki kékbe. Ez a fonal színe lesz? Hát ilyen minden. Nem, a fonal egyébként is az. Mondanám azt, hogy túl sokat nem veszek észre a különbségből, de... Viszont ott ténylegesen változtatja a fonalat. Ez jó. Key features from primary offense definitely start by default. Magic command can be used with the moon to add upright trace to your gear. Multiple small upgrades can yield a meaning boost in a component. New beasts can be rescued. Aha, tehát itt vannak azok a dolgok, ami rajtam van. Feltételezem, hogy ez van most rajtam. És akkor ott van benne 3 upgrade slot. És akkor itt van, hogy plusz 4-et tudunk rakni a támadásra. 2 darab toll kell hozzá, és 5 van. Ezek meg a belerakható cuccok. Ugye most egy ilyen csökkentett támadás van a goblinokkal szembe. Aha! Hát jó, csak most az a baj, hogy tudnám, hogy ezekből melyiket hordom. Mindjárt meg, mert mutatja azokat is, ami csak úgy elfekvőben van. És hát rakjuk a kesztyűre. Ez a Quidditch Gloves-ra. És látjátok, 2 darab trade slotja van neki, tehát minden egyes növényből növeli a sebzést, és akkor ide tudunk bedobni olyat például, hogy sötét varázslóktól csökken, darkboxoktól, pókoktól, darkmongrels-től. Incendiónak nagyobb a sebzése. Az valamelyik varázslatunk, igaz? Petrificus Totalus az még nincs. Greatly increase damage of all damage spells. Na ez kell. Hogy ehhez missing ingredientsünk van. De jó, bazzeg. Jó, akkor megy ez az Incendio. Így. Most ráraktuk. Ja, értem, hogy van 1-es, 2-es, meg 3-as level szintű trait, és akkor hogy melyiket. Értem. Jó, nem baj, jó, ez így tetszik. És akkor upgrade-eljünk. That came out nicely. Jó, hozzáadtuk még 5 órát a játékot. Hát már nem számolom. Ez már kész. Orra néz, milyen intellektuális lett. I'd like to ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? Ja, ezt akartam. Actually, perhaps another time. I use the enchanted loom, Deke. Wonderful. Will I be able to weave even more powerful magic into my clothing with the loom? You will, by rescuing even more powerful beasts. For now, however, Deke suggests you explore the vivarium and get to know the beasts you've already rescued. Can I use the loom to enhance any item of clothing? The loom will only enhance clothing of a certain quality. Deke suspects you'll find more valuable clothing as you explore. Deke also knows that some of the shops in Hogsmeade can provide you with a variety of clothing for you to enhance. Thank you for your help, Deke. Jó, ez is megvan. Kerítés. Miket kaptam én? Challenge complete.
Inventory. Ja igen, újfajta alapanyagok. Collection. Aha, quest, oké. 22/40. Jól állunk, jól állunk. Ah, van még valami. Mi a... Megvakultam. Ja, megvan. Ez mi? Ó, ez az állatok, amiket megismertem. Igen. Na bassz meg. Egész jó haladunk ebbe, úgy látom. Úristen, értitek, mennyi tartalom van benne, hogyha 3/18-nál tartok a side és relationship-es questeknél, és ebből még lesz egy nagyobb szintű. Tehát lesz még 15 darab küldetésem, ami nevezzük side questnek, és valószínűleg utána mit tudom én, ad még egy ilyen 25-ös pakkot erre az utolsóra. Hát ez hülye. Hát ez hülye. Meg van az őrülve. Ja, ott van. Úristen, mi az a maszk? Ja, meg azért mindjárt kiszedjük. Aha, meg itt is elindult, itt vannak a beastes küldetések. Ez az upgrade küldetések, az még zárolva van. Nem tudom, hogy mi volt, amit fel kellett kutatni. Valamelyikre azt írta, hogy jobban írják, ami rajtam van. Nem. Ó, ez lesz az. Aha, 19-szel. Ez jó. Volt-e még valami? Nem. Nem. Jó. Akkor szerintem mára készen leszünk. Kaptunk megint 6, tehát értitek, olyan szépen elkezdtek elfogyni a küldetések. Most megint van 800 darab. Megőrülök. Elmegyünk, eladjuk a cuccokat. És akkor mára végeztünk, srácok. Haladtunk egy egész jót, csak összességében nem lehet észrevenni. De semmi gond. Melyik az? Most tudom. Ja, nem ezt a gombot kerestem. Van közvetlenünk is, oda szeretnék menni. Fölmegyek a növényeshez, megnézem, hát ha érkezett neki mag. Vagy lehet, hogy az olyan cucc, amit csak később fogunk megkapni, még nem tudom. Jó napot kívánok! Vagy jó estét inkább. Ó, egész jó cuccaink vannak árban. Sok kicsi sokra megy. I've heard that our dear Clementine drew you into her butterfly escapades. Unusual girl. Still, Hát gond, ne felejtsétek el, hogy egy 2500-as seprűt már vettünk, úgyhogy egész jól álltunk anyagilag.
Itt vannak azért jó cuccok, de nem veszek semmit, mert majd kapunk a játékban. I suspect you have a sharp eye for fashion. Be Jó. sure to stop by whenever you're about. És akkor menjünk föl a... Miért így lépek be mindig? Mindig elfelejtem. Ide menjünk föl a növényeshez. Hát, ha van neki meg. Szídja azt hiszem még másnak is van, de meg nem mondom most az kinek. És lehet, hogy őt kéne megtalálni, mert mikor kalandozgattunk, akkor valakinél volt még szíd, azt tudom. Akinél lehetett vásárolni magokat. És az én szerintem itt volt Roxmorcba. Meg nem mondom már, az a baj. És akkor várjátok, most be tudok menni az épületekbe majd? De az lopásnak minősül, tehát el kell bújnom majd, vagy? Látjátok? Ő nem ad. Csak ilyen fertőtlenítőszer van. Aha, igen. Fluxweed seeds can be purchased nem tudok beszélni, from the Magic Nip. De ez a Magic Nip, bazd meg. Hát ember, a Magic Nipnél vagyok. Ne szívassál már. Ez az árus. Ez a Magic Nip. Tehát megint így jövök. Hát ez a Magic Nip. Bakker, akkor nem lehet, akkor nincs nála most. Ezek szerint. Basszus, mi ez? Megint két kül. Ja, persze, mert a csaj mondta, hogy menjek be hozzá, mert akar valamit mondani. Ó, bakker. Itt is van még két küldetés. Sose fogy el. Sose fogy el. Na jó van, srácok. Leadjuk a... tudjátok, mit nem csináltunk meg? Fölvettük ott a rejtett helyen a második repülőkulcsot, és nem nyitottuk ki a szekrényt. Elfelejtettük a másodikat kinyitni. És most találja meg, hogy hol volt ez a titkos hely. Bakker. Azt felejtettük el. Mert abból simán lett volna még egy érménk. Ó, a francba, azt elfelejtettem. Ja. Egész jól áll már. Na, ebbe kíváncsi leszek, ebben mi lesz, srácok. Ez annyira hajtja a kíváncsiságomat. Na, szokásosan egy kis teát szörpítsünk fel, aztán elköszönünk. Nagyon jó. Azért egy kis, nem tudom, keks vagy chipset még eszünk, és innen elmegyünk sisikálni. Megforgatjuk a földgömböt. Azt nyomunk neki egy mentést. 35% az összprogresszünk, srácok. 32 a combat, 44 a quest, tehát mondhatni a questekbe fél időnél járunk. Az exploration-t inkább ne is említsük. A field guide-ok azok tök jók mennek, a room of requirement meg... Ezt engedjük el. És akkor mindjárt megnézzük, hogy hol tartunk órából, ugye egy plusz 2-t érdemes rászámolni, ugye itt nem néz a game. 26. 26-nál járunk. Messze még a vége. Ugye 80 óra környékét mondanak, hogyha korrekten végig tolod. Én bízom benne, hogy nekünk a 80 óra azért nem lesz meg, de szerintem 60 lesz belőle. Én szerintem. Annyi szerintem lesz. Na. Hölgyek, urak. Nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok. Remélem, hogy tetszett a mostani stream is. Nyilván folytatni fogjuk.
Jaj, bocsánat. Csak vártam, miatt neki kezdek a mondókámnak. A hétvégét azt nem tudom, hogy leszek. Szeretnék streamelni egy picikét ilyen lightosabb formába, ami vagy egy kis Division-t jelent, vagy egy kis Alien-t, vagy egy kis Gran Turismo hetet, illetve lehet, hogy mást. Nem tudom, hogy délelőtt, nem tudom, hogy este, mivel most a hétvégén nem siege-ezünk a srácokkal, mert nem érnek rá, ezért lényegében én meg ráérek, úgyhogy nem tudom, mit hoz a hétvége, srácok. Tudjátok, Discord jelzi, Twitch jelzi, úgyhogy túlzottan nem fogtok lemaradni róla. Hogyha érkezem, akkor minden egyes dolog sivítani fog nektek, hogy itt bizony stream kezdődött, úgyhogy ha van kedvetek, akkor hétvégén is nézzetek be. Én jó hétvégét kívánok előre is mindenkinek, srácok, pihenjetek jót. Állítólag eléggé gázidő lesz, majd hétfőtől lesz megint jó idő, de egyéb irányt meg egész jó kezd lenni az időjárás, hogy bízunk benne, hogy a tavasz már érkezik. Ne felejtsétek el, Resident Evil 4 ingyenes demót ki tudjátok próbálni PC-re és PS5-re, úgyhogy ha van kedvetek, akkor lessetek bele, jövő hét pénteken mi pedig úgyis a végigjátszást elkezdjük. Srácok, még egyszer köszönöm, hogy itt voltatok, találkozunk valószínűleg hétvégén akkor valamikor, vagy legrosszabb esetben hétfőn a szokott időben este. Jó éjszakát kívánok mindenkinek, sziasztok!